Na sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytassuk továbbra is drágalátos Geralt barátunk kalandjait. Ugye ott hagytuk abba utoljára, hogy Zolinak összeszedtük a Gwent lapokat, és megvan a teljes pakli, és megkérdezte tőlünk, hogy mi a pénzt kérjük-e, vagy a kártyapaklit. Hát én a pénzt választottam, mert én nagyon nem szeretnék gwintezni. Nem ezért játszom ezzel a játékkal, ha gwintezni akarok, akkor játszom a külön játékkal, bár pénzszerzésre egyébként még jó lehet, de még nem nagyon sikerült ráéreznem a gwint technikájára. És hát, hogyha minden igaz, akkor nem nagyon maradt itt Novigrádban mellékküldetés, még esetleg a Hattori Hanzónak még segíthetünk azzal a beszállítóval, vagy ki a fenével beszélni. Mielőtt még Skelligébe megyünk, de utána szerintem megtörténik végre az áttörés, és eljutunk Skelligébe. But finding me proved no simple task. For having fallen afoul of Novigrad's underworld bosses, I'd disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing, too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. Így igaz. És itt a Death Snoke-nál hagytuk abba, bár mondjuk most Death Snoke nincsenek, de itt a kis cica. Úgyhogy mielőtt még fizetnénk az útért, megnézzük ezt. Már itt még nem tudjuk legyőzni a Vampire-t. Úgyhogy ezt megnézzük. Itt vannak a Death Snoke. Kicsit odébb voltak. Viszont keresnem kell egy kovácsot. Csak annak tükrében, hogy hajnali 3 van, nem biztos, hogy nyitva lesz a főtéren lévő. Nagy valószínűséggel. Hol van a főtér? Balra. Legfeljebb csicsikálunk egyet gyorsan. Igen, valahol itt kéne lennie. Azt hiszem, ha jól emlékszem, úgyhogy meditálunk egyet, hogy reggel 8-ig, és akkor talán nyitva lesz a igen, ott van szembe. Mennyi pénzünk van? Ó, nagyon jó. Tudom. Show me what you have in stock. Javítás 175. Hát ha ennyi, akkor ennyi, nem tudok mit kezdeni ezzel. Salam. Úgyhogy
ezt a történetszálat még megpróbáljuk elintézni, és akkor utána minden igaz, akkor végre fel tudunk pattanni a hajóra, és elmehetünk oda, ahova el akarunk menni. Hopp, azt kiütötték. What the fuck are you doing? We weren't done conversing. Ja, így beszélgettek? Not your planned business. You need a smack us at it. Hát, szerintem ebben nem menjünk bele. Jó, hát akkor menjünk bele, hát most... Meg mennyit kell rá pattintani? Most így jobb, vagy mi? Sorry, but you asked for it. I'm Geralt. Sucrus. You did well, mate. Sukrus. An ale to patch things. Come, we'll talk inside. Itt így működik? Szétverem a fejét, és akkor kapok egy sört? Érdekes egy metodika. What brings you here, Geralt? Hát... You and the merchant, what was that about? Mondjuk ez engem is Why érdekel. Sis wedded that plough and rotter is beyond me. That was your brother-in-law? Prick-in-law, more like. Sweet talk me at first. Skellige mead, we need barrels, we'll be rich men. So, I brought it in. Then he starts going on about unforeseen storage costs, net gross balances, and I don't know what else. Business and family just don't mix. Ez így igaz. Exactly, mate. Vagy... Nagyon egy hullám hosszon kell lenni, hogy az működőképes legyen. De itt, ahogy nézem, ez nagyon nincs meg. Looking for a bodyguard. Interested? Why not, if there's coin in it? Hát hogy ne Well, there lenne? isn't. Not yet. So we're Meg. the barter. Favor for a favor, aye? I'm gonna kill you, Hattori. Yeah, I guess. What did you have in mind? Brother-in-law owes me some coin. Get it back and we'll talk. Hát... Más választásom nincsen. I'll do it. Where'll I find him? Nearby at the docks. You know what? I don't care for his coin all in all. If you don't get it back, I won't mind. So what do you want me to do? Smash his stock and mead. Was me brought it in from Aunt Skellig. That a mature thing to do? Nay, but it's fair. Hát, jó van. Győzze meg a Skellige... Nem inkább Skelligei, de mindig Skellige kereskedőt, hogy fizesse meg a tartozását Sukrusnak, vagy tettőnkre az áruját. Hát remélem rá tudom beszélni. Ez egy fal. Where is the kijárat? Nem pont így terveztem, az igazság. Nem baj, így is jó. Tessék, megmostuk a hajamat. Állandóan erre panaszkodott az a... Lassan hálni. Hát most megmostuk. A szemüveges majommal kell beszélgetni. Come to get Mr. Sucrus, the man's a boor. I do not deal with illiterate peasants. Tell him Én I'll nem pay vagyok az, de... just as soon as palm trees sprout on Skellige. Pálmafák. palm trees have sprouted on Skellige. Now pay up. It can't be. Of course I shall pay Sucrus.
A letter of credit acceptable? Redeemable at the Vivaldi's bank? Yes. I'm on my way. Ez gyors volt. Hát ez nagyon helyes, és nem kellett tönkretennem a szállítmányt. Ez egy nagyon fontos dolog. My dad doesn't like us now. Hes. Mindenki útban van. Le a pinyóba. Na. Greetings. Hi, Geralt. How you doing? Hát visszaszereztem a pénzet. Azt hiszem. Took care of it. Trader said he'd give you a letter of credit issued by the Vivaldi's bank. Is that so? Well done, mate. So who am I to knock off? Hát senkit. Just want you to keep an eye on someone. This swordsmith. Seems you know each other. I be your Hattori, the elf. Tried That's yeah. swindling me on axes once, the bastard. You working for him? You could say that. We're trying to dismantle the swordsmithing monopoly in Novigrad. Oh, noble cause. Well, you're vouching for it. Don't see why not. I'll grab some of the boys and we can go. Na, akkor nyomás. Visszamegyünk Hattori Hanzóhoz. Ez a gyorsabbik utás. Hes. Tűnés innen. Remélem ez a rész az hamar le lesz tudva. Greetings, Hattori. See, Sucre's Aztán already mennék found you. Skelligébe. You two agree to something? Yes, Geralt. I was forced to sell him a few axes at the wholesale price, but I was glad to do it. Thank you. Hát ennyi baj legyen. Finally Örülnék accepting neki. orders for swords again? Sadly, no. I Hogy lack mi? certain crafting supplies. Let me guess. Ernst van Horn's got a monopoly on them as well. Just so. He bought them cheap from sword makers abandoning the trade. Now he hoards them like a squirrel. But if you... No, you'd never agree. Persze, szerezzem meg én, hát ki más, Agree to persze. what? I happen to know where Van Horn keeps his hoard. It's more than he could possibly ever use. We could borrow a little. Hát... Persze, hát nyilván, hát ki más. What are you getting me into? Borrow? Don't you mean steal? Stealing from a thief's no crime. It isn't? So what is it? Poetic justice? How did I get sucked into this? Why? It's simple. The best swords you've ever seen. Armor, trebuchet, catapults. All right. Assuming I agree, how do you see this? Van Horn has his warehouse at the docks. The materials I need are very heavy. You must ask Sucrus to take his boys. One more thing. The crates I need will smell of ammonia. Jó. Ó, nagyon jó. Nem is kell sokáig messzire menni. De Geralt irányíthatatlan. Greetings. Oh, Geralt. How are things? Üdvözlégy. Hattori's got a job for us. Great. I was starting to get bored. Wants us to borrow a few crates from Ernst van Horn's warehouse. They'll smell of ammonia. Sounds doable. I know where Van Horn stores his goods. The boys and I will go there, look around. Meet us near the Sturgeon. Fine. When? Okay. After dark, of course. See you there.
Akkor megint meditálunk egyet, elmegyünk a helyszínre, és akkor ott tolunk egy gyors meditation. Not now. Come see me after dusk. Jó van, már napszállt a fejű. Na, de... Így. 22 óra az szerintem optimális. Tökéletes. All right. We know all we need to know. Just one guard at the entrance. I'll take care of him. Thought you might. Me nose ain't all that sensitive. I'll not find the right crates, so you gotta mark 'em with chalk. We'll get a cart in the meantime. Fine. What do I do when I'm done? Just leave the warehouse. Van egy olyan sanda gyanúm, hogy ez nem egy darab őr lesz. De ha szerencsém van, akkor varázslok egyet és eltűnik az útból. Ja, hogy ez lenne a bejárat. What the hell? It's you! I know you! Mr. Dwarf, this is the thieving swindler I Milyen told you tolvaj, about. bazd Are you meg. following me, you scoundrel? Ploy nonsense. I knows him. It's Witcher Geralt. How goes it, Master Witcher? Ráfáztál, szemüveges hülye gyerek. It all makes sense now. Mr. Dwarf, do not listen to him. The bastard will curse us. You trade heads with Troll. A friend of Yap and Zigrin's a friend of mine. Now sod off for I lose my temper. Now! Ez... Ja, hogy ezt a szemüvegesnek mondja. Abracadabra, hocus pocus. How goes it, Master Witcher? Anything specific you're looking for in Van Horn's warehouse? Hát, ha így kérdezed... Varázsoljuk! What I'm looking for is none of your business. Abracadabra, hókusz Why don't you just pókusz! let me through? Way's all clear. Where are those Na, crafting és akkor supplies? kapcsoljuk be az érzékeket. Does stink of ammonia. Akkor ez lesz az egyik ládánk. Must be it. Ez meg a másik. És ott még van egy harmadik. That'd be it. Gotta signal them now. Van hátsó kijárat, mert... Nope. Ez kenyér. Have you any idea whose warehouse this is? Goat Én nem szoktam kecskéket dugni, Aye, de... Geralt. It's the bloke Tori told us about. The bugger who sleeps with Cleaver or something. Sucrus, why are you here? Hát, The sorcerer? tisztnek vagyok itt. Now I see. That is one hell of a jest you pulled. Hattori sent you? That ploughing non-human will be sorry his mother didn't strangle him with his navel string. But first, we'll feed you to the Küldök crabs. zsinórral? Hát, Hands off my brother-in-law, swine. Only I can thrash him. Understood? Brother, let's mop the floor with these plowing Nordlings. Join us, Geralt. Adam. hát... Táncra. Give him here, Sucrus. Tweersang! Cut him down! De amúgy lett volna más lehetőség, azt azért nézzük már meg, mert ezt... Lehet, egy kicsit elhamarkodtam.
But finding me Jó lenne proved no nyugisan simple kezelni task. ezeket For a having dolgokat fallen egy picit. afoul of Novigrad's underworld bosses, I disappeared. Yet Geralt soon discovered my whereabouts, a cell in the dungeon of the Temple Guard. With the help of our friends, Geralt managed to free me. Good thing, too, for indeed I knew what had happened to Ciri. Sadly, she was no longer in Novigrad. Pursued by bandits, then cornered by the Temple Guard, she had disappeared in a flash of light and a gust of heat. Where to? This I did not know. That'd be it. Na, most, hogy meg vagyunk, kimegyünk szépen. Mivel egy kijárat van. Végignyomkodjuk a beszélgetést. És akkor várjunk egy pici pillanatra. Let's talk. I gotta save my brother-in-law. Attack! Hát akkor erről ennyit. Én azért megpróbáltam, az az igazság. Forogj, forogj, pörög, mint a forgószél. Varázsoljuk. Gyere! Van horn, N-horn. Einhorn is Sprinkle, Sprinkle is Einhorn. Hopp bele a Dunába, kész. We could conquer all Nilfgaard with this fighter. Sucus, forgive me. I love you like a brother, you unkempt bugger. Friends? Course, friends. Na, jó van. Where's that Draka that hit me? Don't mean to spoil your reunion, but what'll we do with Van Horn? We'll take him to Skellige before he comes to. Won't be any more trouble to you. And maybe we'll try a new venture. But first we have to move these crates to Hattori's. True. I had to pay him a visit too. Akkor nyomás. Elvégre elintéztük. Szóval remélem, hogy most már tud nekem kardot csinálni, mert kőn egy erősebb kard. Jók ezek a kardok, csak jobb kell. Csak az a baj, hogy szerintem meg pénzem nem lesz rá. Feloldottad a fegyver kovácsmester szolgáltatásait? Már kösz, pont el tudtam olvasni. Gondolom azt írta, hogy most már tudok vele csináltatni dolgokat. Greetings, Ibeer. Geralt, you return safe and sound. I do. Így igaz. You doing all right? Never better. Once Van Horn had finally left, Cleaver lost interest in swordsmiths. I can forge swords again without fear of my workshop going up in flames. Glad to hear it. You've no notion how glad I am. I've no need of Sucrus anymore, and can devote myself to what I truly love. I thank you, Witcher. Nagyon szívesen akkor So ez now azt can you jelenti, craft me something extraordinary? Naturally. It is what we agreed. Give me a few days, then come by for your new sword. később. Hát tudod mit? Meditálunk itt egyet, mondjuk most 22 van, mondjuk reggel, délelőtt 10-re. Ide meditálunk, és akkor megnézzük, hogy Hattori mit csinált. Greetings, Ibeer. Greetings, Geralt. How might I be of help? Kész a kardok? My sword ready yet? It is. Behold and admire. A sword to outshine all others. Utasd. Well, this was worth the wait. Thank you, Ibeer. És It zsebre is raktuk. I who thank you for everything. És nem kellett érte fizetnem, érted? Listen, would you craft something? Arra vagyok kíváncsi, hogy milyen kardokat tud csinálni. És mennyi? 44. Mi kell hozzá? Kellenek hozzá cuccok.
Először megnézzük azt, hogy ami most van, az milyen. So long. Megnézzük, hogy amit most kaptam, az egyáltalán az melyik fajta. Aha. Baszó. Ez jó cucc. Akkor ezt hagyjuk. Greetings, IBA. Greetings, Geralt. Listen, És akkor azt nézzük meg, hogy ezüstgardot nem gyárt. Acél, ezüstgard. Ehhez 26-os szint kell, az nem megy. Viszont... Viszont azt a 17-eset azt meg tudja csinálni, az jó lenne. Az baj. Valahonnan össze kell kotornom egy kis pénzt. listen. Would you craft something for me? Mondjuk lehet eladok egy-két dolgot, és akkor... Jó, nem akarom, ez most nem érdekel. Jó, tudom, hogy működik. Bolt. Amíg a Witcher kardokat nem adnám el. A kis bunkót azt eladjuk. Ezt is eladjuk. Ez is mehet. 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 Így né. Ezeket eladjuk szépen, ezek meg maradhatnak, bár olyan nagyon sokat nem érnek, de mindegy, és akkor visszamegyünk az ezüsthöz. És vásárlás. Vásárlás. Szörnyszem, az baj. Ezeket még nem fogom nála megtalálni. Basz meg, most nézem, hogy nem ment a pénzem kurva életbe. Keci. Én nagy érzést fogok kapni. Ez mi? Mit tudok még eladni? A nyergeket? Azokért jó pénzt kapok? Ezek eladható jó pénzért, vagy szétbontható tárgykészítés komponensekre. Ezek úgy tűnik, hogy nem... Ez mit jelent, hogy 100-at is érhet? De csak 20-ért tudom eladni?
most nézzük meg. Egy acélrúd kell, ugye? Ezüstrúd, nem acél, baszki. Van. Ezüstlemez van. Ahhoz meg ez. Ezüstrúd. Így. De most vettem egyet. Ja, és akkor egy 20-asért megcsinálja. Jó, mi kell még? Mi van? Bazd meg. Mi ez? Szörnyszem. Az nincs. Hol találok szörnyszemet? Édes drága kenyér, nekem kell egy ilyen. Aha. Ezeket bezárjuk. Szerintem, ja, itt nem lesz szörny. Szörnyszem, honnan szerezzek szörnyszemet? So long. Itt viszont láttam, mint hogyha lett volna egy kardom, ami erősebb lett volna, mint ami most van. Ez 2-vel erősebb. 133, 163. Viszont ebbe tudok rúnákat tenni. Páncéltörő 10. Támadás ereje 2%-kal, égés okozás esélye, jel erősség, mérgezés esélye, adrenalin növelés, támadás erejét jó, hogyha növeljük. Páncéltörő 10. Hát tegyük bele. Miért is ne? És akkor így mennyire növeltük föl? Hát maradt ugyanannyi, csak kövek talán kicsit megtolják. Ez egy kicsit szomorú számomra, hogy nem tudtuk a
azt a kardot megcsináltatni. Honnan? Hol találok én szörnyszemet? The thinking customer will see right enough. Let's Na jó, ezt lehet, hogy ezután nézzünk, hogy hol találunk. Na. Nekker. Basszus, ott voltam a pinyóba, ahol a nekkerek. És egy nekker kell csak. És adott szörnyszemet. Na jó, nézzük csak, valahol itt kell lennie egy táblának. Nem, de? Mindegy, itt egyenesen végigfutunk, és akkor elvileg itt a kapuba van egy utazós tábla. És akkor velem beelutazunk. És ott elvileg vannak nekkerek. És ott tudunk szörnyszemet farmolni. Aha, és most már csak azt kell kitalálnom, hogy a térkép szerint hol volt az a bizonyos hely. Elvileg először is ide gyors utazunk. És innen. Elvileg innen. Mindjárt nézzük. Várjál? Ez biztos, hogy az egy jó helyen vagyok szerintem. Igen. És itt föl kéne mennem ott az úton. Ha meglátjuk. Várjunk. Szóval megfordulunk. Először is ide hívjuk a lovat. Irányba állunk, és még egyszer pontosítok. Itt a bal oldali sávon megyünk. És itt elvileg fölfelé végig. Aztán majd meglátjuk. Térkép.
Kicsit szerteágazóbb ez az ösvénye, hogy látom. Hát remélem jó helyen vagyok. Go, go. Valahol itt kéne találnom. Hát ezek nem nekkerek, vagy de nekkerek, várjál csak. Ugorj már le! Ugorj le! Na mi vagy? Mi az anyám? Ez valami... Ez valami baszó nekker. Szörnyszem kell nekem. Szörnyfog. Szörnynyelv. Szörnykarom. Nekkervér. Nekkerszem. Hát de... Ez nem feltétlenül ugyanaz. Necker's surface here. Dig their way out. Nekkerszem, hát... Ez a baj, hogy... Nincs rá megfelelő bomba. Ajjaj. Ezek kaják. Szerintem nem itt lesznek ezek a szörnycuccok. Az a baj, hogy mindegy, megnézem a videó többi részét. A csávó ide jön, és megöli ezeket a nekkereket. Hol van a másik, várjál? Majd gyorsan kattintod, ahogy... Szóval...
Elvileg valahol ide mutat, a hátam mögött, hogyha elindulok, akkor itt még találhatok nekkereket. Bárha a játék is úgy akarja. Vagy nem. Hopp, ott van valami. Ott vannak. Beásta magát. Ez volt, mint, hát ez... Várj, ott jönnek még. Gyere! Van még? Hallom ám. Ott is van egy, látom a túloldalt. Vagy mindegy milyen szem, csak legyen szem, és szörnyé legyen. Mert tényleg nem tudom, hogy ez hogy mint működik. Hova lett az a drágaság? Na mindegy, megnézzük, ha nem, akkor jobb ötletem nincsen. Megnézzük, hogy hova kell visszamennem a táblához. Hát igazából sík egyenesen végig. Ezt nem kell foglalkozni semmivel. Egyél zsömlét kiflivel. De most miért állunk meg? Jaj, ezt nem akartam! Új! Jó van. Hú, gyerekek. Nem akartam felébreszteni az alvó medvét. De most már mindegy. Meg is volnánk. Itt az utazó, hogy is mondják. Fölmegyünk Novigrádba. Kovács. Ez a két kovácsom van. Nem fogadós kell. Boltos, nem. Páncélkovács. Nem tudom, hogy fogom megtalálni a Hattorit. Így. Mindegy, megtaláljuk valahogy, csak megtaláljuk, nem?
Novigrádi kikötő. Talán ez az? Ja, Istenem, te! Tökömnek van kedve ennyit utazni. Remélem, hogy az lesz az. Melyik irányba kell mennem? Egészségedre. Fingós viccek. Tovább egyenesen, és majd elvileg jobb kész felől lesz. Igen. Greetings, Ibeer. Greetings, Geralt. How might I be of help? Hát, Listen, would you szeretném, ha megcsinálnád nekem azt a varázslatos kardot. És nem. Jó. Hagyjuk. Mindegy. So long. Jó, menjünk. Fizessük ki azt a nyomvat utat, azt menjünk innen. Majd valahonnan szerzek. És már nem érdekel. What is it, grey boy? Looking for adventure? I'm bloody think about Wanna dip your dingle? I've been conscious this morning. Arms for the poor. Hey there, handsome. You're back. Got the coin. Meg bizony. Here, that enough? Hefty sack. Like a bull's. When do we sail? Not sure you're ready. You can barely stand. Know this, stranger. Captain Wolverston never sails sober. The sea goes one way, Wolverston the other. Makes the rock unbearable. Aha, jó. So, ready to set sail? Menjünk. Mire várunk még? First, the strength of the wind, to good fortune, and to the strength of my Atropos. Anchors away. Na nyomás. Menjünk szépen, akkor jöjjön az a bizonyos harci jelenet, amit ugyebár hát nem sikerült túlszárnyalnunk. Akkor voltunk 8-as szintűek, én meg merészen belevágtam, úgyhogy ott kiírta, hogy minimum 16-os legyek. És 8-as szintűként 12-esekkel, vagy 13-asokkal, vagy hanyasok voltak. Ja, meglátjuk. Teljes mészárszék van itt. Szakadjanak a végtagok. Jó, egy pillanat.
Na. Folytassuk. 15-ös, hát a múltkor még 12-es vagy hanyasak voltak. Hát még jó, hogy 16-osként jöttem ide. Ujjjj. Ezek nagyon sokan vannak. Ajaj. Ez baj. Ujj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 
volna egy kardjavítást, mielőtt még ide jöttem volna, de... Lehetne, hogy nem 1v69-be toljuk? Csak érdeklődöm. Na jó. Most fogyott el a... Bukfenc! Hova lett a zene? Ajaj. El innen. Jézusom! Ez itt már csak én vagyok! Pathetic. Shit. Ajaj. Nem jó. Hú. Jóságos ég. Na. Jó fejbe kúrt minket ez az oszlop. Szent Árbóc és Vitorla. Na, ez ki? Ez csak egy szarházi. Back off or I'll kill you. I'm not afeard of dying. Bátor vagy. Rob every corpse that washes up on shore? Taken from a corpse ain't theft. I'm a man of the Isles. I don't reap, I don't sow. The waves bring me my harvest. On the Atropos, were you? Yeah, thought the captain had a deal with you. With us? Meaning who exactly? Might have arranged something with Lugos, but crack? Nay. Clearly should have, though. Outlander ships aren't welcome in these waters. What about you? What do you seek in Skellige, eh? Agreed to meet a sorceress here. Yennefer of Vengerberg. She's supposed to be on Ord Skellig. There's a wetcha Kertrolda. Croc's guest. Could be the one you're meeting. Seen her? Know what the sorceress looks like? Aye. Wears black and white. If not for her tits, you'd think she was a beached orca. Fact is, even those who see her for a wench would gladly push her out to sea, tits and all.
What's your name? Staingrim. Well, Staingrim, I don't like you. In fact, I feel like slapping you. Go ahead, Drifter. You try. Kraken, take you! Hát ez gyors volt. Had enough? Best finish me now, cause you'll be fucked once I catch my breath. It was a good fight. That's enough for now. Know the way to Kertrolda? Expect I'll find it. Head north. Then turn west towards the bay before you come to the bridge. You'll find the Jarl port site today. Your sorceress ought to be there too. Thanks. So long. Hát annak ellenére kedves tőle, hogy megmondta, már hogyha jól beszélt és nem akar minket félrevezetni. De mi lett a zenével? Hát a zenét azt elvitte a cica. Úgy tűnik lejárt a szerződés a zenekarral. Ezt ennyi volt. Na most merre menjek? Hát dönts már el. Come closer, stranger. Szóval Yennefer álnévvel jött Skelligébe. Vagy pedig egy teljesen másik varázsló vár ránk. Why can't I play today, Dad? Our time Na, amongst the living is but the wink of an eye. hát akkor lovam, eddig jöttél, én megyek tovább. Gyalog. Törpapa meghalt. Ja, ez nem ő, ez másik. Kit temetünk? You need not do this, child. I know, but I want to. Rasputin. Vagy a télapó a fantasy világból. Na most ezt nem értem. 'Tis madness. Such a young lass. Erna should be the one going. They shared a bed longer. Silence. It is her decision. Nem egészen értem, hogy mi történik. Értem, hogy meghalt, de miért szállt föl a kislánya? Ja, hogyha ő meghal, akkor... Hogy mi lesz, hogyha meghalt a férfi, akkor ő is meghal? Hát... interesting. És nem sikít meg semmi? Na, itt a Yennefer. You look beautiful.
Thank you. Nice to see you again. Ha tudnád, hogy úgy ki foglak offolni, mint annak a rendje. The eulogy. King Bran of Clan Tuirsech has embarked on his final voyage. At its end, our glorious ancestors await him. Together they will hunt and raid. They will sit round the fire and praise the deeds of ages past. For now, he lives in our hearts. One day, we too shall stand at his side and face the sea together. That Az will ott be nem a az good izé day. volt? A sámán. Nem fogunk itt flörtölgetni. Unlike his wife. Így is többet flörtöltünk, mint kellett volna. Teljesen ridegeknek kell lennünk. Hogyha a triszes vonalat visszük, hogy ki kell offolni. We've bade Bran farewell. Time to pick his successor who will lead us against the Black Ones. The gates of Caer Troll stand open to all who held Bran of Clan Tuirsech dear. Mead and meat will be plentiful. During the wake, those who believe themselves worthy of the crown will step forth. De... Hope we don't have to go to this wake. Well, we don't have to go. Feasts in Skellige, so predictable. Slobbering drunks, brazen boasting, and the inevitable rows that result. Yeah, nothing like the banquets mages attend. Remember the one on Thanet? You were there. How could I forget? I also remember excruciatingly well what happened after the banquet. Istenem, nem... Yeah. Stop reading my mind. Something to hide? Don't like secrets? No. Ez a baj, szerintem tudja, hogy mi történt. De nem baj, tudod mit? Tudja. Szórakozik velem, én is szórakozok vele, aztán szépen segre ültetem valamelyik székre. Did you learn anything in Velen? Velen. Awful place. Somehow Ciri wound up at the castle of the local ruler, a baron, self-proclaimed. This was after she was injured. Injured? Was it serious? Don't think so. Must have recovered because this baron sent her on to Novigrad. Think she was looking for you at the time. These witches Ciri came across, she was lucky to escape them. Witches? Creatures more like. Can't say exactly what they are, but they're dangerous. Very. Also ran into an old friend of ours in Velen, Kira. What on earth is Kira Metz doing in that wasteland? Hiding from witch hunters. Listen, she told me an elven mage had been there looking for Ciri. Good. You'll need to tell me more when we have some time. Hát jó. Been to Novigrad. Ciri was there, looking for a way to lift some curse. She's not there anymore. You're certain? Heard it from Dandelion, with no embellishments. Do you know any more about this curse? Not much. Ciri ran into some trouble, never finished what she went there to do. I recovered a phylactery. She was looking for a way to enchant it. I'll look at it later.
How about Nézzük, you? ő mit What have you tudott meg. learned? Something strange happened on Ard Skellig a time ago. A disaster brought about by a burst of magic. Extraordinary, really. Natural anomaly. Never seen anything like it. My intuition tells me Syria was its cause. As much as I respect your intuition, Yen, we need something specific. Evidence. I'd know for certain if I was able to inspect the disaster zone. Unfortunately, Ermion and his druids aren't letting anyone near. Ermion's head of the Skellige Circle? Haven't seen him since... Since Ciri was a little girl. I doubt he'll do you any favors, not even for old time's sake. So why won't Ermion let you inspect the area of the anomaly? Call it a difference of opinion. A large, loud difference. Look, it's Krach. White Wolf! Greetings, Krach. I shall see you at the wake. And excuses. I've an important matter to discuss. Na, erről ennyit, hogy kibújjunk ez alól. I shall wear black and white. I count on you to don something complimentary. Something that doesn't reek of 1,000 hunts. Yen, you know I can't stand new doublets. Just too tight till you break them in. And just like Krag, I'll not accept any excuses. We're not here to enjoy ourselves. We've matters to resolve and should dress appropriately. I've rented a room at the inn. Took the liberty of laying out some clothes for you there. You ought to go. Choose something. In the meantime, I've something to attend to. We'll meet at the entrance to the feast hall. Édes Istenem. Mi lehet olyan fontos, hogy amit meg kell beszélkedni? Alkalomhoz illő öltözetet. Hash. Kicsit változtatunk az útirányon. Cica. Macska. Hail to the king. Hail to the world. Na. Beware the bandits that lurk in the highlands. This has gotta be Yen's room. She always did like space. And luxury. Hopp. Ezek mik? Her megascope? Guess she never goes anywhere without it. As Philippa Eilhart said, megascopes and toothbrushes. Deeply personal possessions. Érdekes. Na! Itt van a nyomvat egy szarvú. The stuffed unicorn. She fixed it. No idea how she managed to bring so much clothing. Must have hired out a galleon. As usual, black and white. Papucs, érted? Papucsot akarja, hogy fővegyem. Na nézzük. Melyik hogy néz ki. Jézusom. Jézusom. Komán inkább ez a barna. Mi ennek a neve ennek a nyomvadéknak? Elegáns Skellige ing.
Most ezt a papucsot is vegyem fel. Jézusom! Hát jó. Legyem. Right. Just not something I'd ever wear. But what don't we do for... Who exactly is she to me? Hát... Tyúk! Kocsmában van a tyúk! Erre nem tudok oda menni, vagy mi van? Jó, hát... Akkor menjünk, amerre mutatja az utat. You light lanterns on the rocks, then redirect ships. Nem erre? Erre. Who were there? Oh! You looking for work? Last night was... Itt föl. Na jó. Nem néztem, milyen távolságra van ez a nyomvat hely. Akkor menjünk erre. Szép hely egyébként, nem erről van szó, csak... Na itt már tudom neki csapatni. Gondolom egészen eddig. Whoa there, Roach. Bran was a great ruler. He needs a worthy successor. You speak as though you have someone in mind. Skellige's troubles very much derive from it not being a hereditary monarchy. Any upstart can be king and destroy his predecessor's legacy. The King of the Isles is a more symbolic position. That should change as well. A strong leader who wields true power. That is what the times require. I'm Geralt, a Witcher. Berna, Queen of Skellige. I'm glad we've met, but you must forgive me. Duty calls. I can see you chose your own outfit. You know, of course, that together we look about as good as lace frills on a battle axe. Everyone's got their style. Ezért szóvá tesszük. Don't like funerals. Don't like feasts. I know. You also dislike underdone meat and being teleported. But sometimes we must overcome our disgusts and prevail. We should mingle before they all get drunk. There'll be no talking to anyone then. Good thinking. I don't know what Krak wants, but when we meet with him, we should have clear minds. I'm not gonna drink. Why dull my senses when I'm in such pleasant company? Do you plan to compliment me all evening? I plan to tell you what I think. These continental dandies come strutting, then we gotta drag their corpses out of the inn. Le kellett volna venni a kardjaimat. So, what have you brought for the farewell feast? Bread, sheep's milk cheese. Our wagon's full of loot we ripped from the Black Ones. Várjál, a kesztyűt még le tudom venni.
We've also wine from the temple. Geralt, there's something I've been meaning to ask you. Igen? Your beard. Why did you decide to grow it out? Don't De really jól know. áll. Must say it suits you. Them supper knives are good for picking your teeth, sir. Axe. As a weapon. Szakáll az... Hogy is mondjam, öltöztet egy jó szakáll. Greetings, Arnvald. My companion is Geralt of Rivia. I am honored. Nice to meet you too. Quite a few guests. They come to bid their king farewell. They come to see the claimants to the crown. We wanted to talk to Croc on Crate. The Jarl will join us shortly. He's assigned you a place of honor at the table just beside his daughter Ceres. Follow me, please. Akkor menjünk szépen. Ez gyors volt. Wanted to meet the notorious witcher Geralt. We've met. Don't remember? That was ages ago. Yalmer and I were children when you last visited Orda. But you should meet your feast mates. Allow me the dubious honor. That's Halbjorn, son of Holger Blackhand. Blue Boy Lugas, Madman Lugas' firstborn. And choking down a stockfish over there is Otrek on Hindar. Nagyon izgalmas. Seems they set us with the sons of Jarls, exclusively. Ceres on Crate is the daughter of a Jarl, Geralt. Jarl's daughters are in no way inferior to their sons. Do you know every last one of them dreams of being Bran's successor? Look at him. Likely lot. Szerintem nem, One among de... us who performs the greatest feat will be crowned king. We all know the feats are a sideshow. Our fathers will choose who will wear the crown. What do you think they spoke to Crack about? You talk like that because you're short of strength and skill. Remember when Hjalmar challenged us all to a race up the mount? You didn't stand with us then. As he buried his axe in that stump at the top to mark his victory, you were warming your chicken bones by the fire. Had my reasons for not participating. But I would have won then, as I'd win now. Now that you mention him, just noticed Hjalmar's not here. My brother walks his own paths. But about the race, why don't we repeat it? I'm willing to challenge any of you, Witcher included. If I beat him to the top, venture to say that'd be a feat, eh? So you in? If the Witcher's in. Geralt? Honored to be asked, but maybe some other time. Shame. Enough of the nattering, let's drink. Ez most nem az a helyzet, ahol így rendben van. For good reason, believe me. But if not today, then when? You've been great company. Sadly, it's time we moved on. Really? Indeed. We must talk, but not here. You shall learn all beyond that door. Melyik ajtón? Nem tudom, melyik ajtóról van szó. Jim? Why would I? Nem létező zenére táncolnak? Az is valami. Ja, hogy ez az ajtó, értem. Allow me to introduce Geralt of Rivia, a Witcher. Geralt, Jarl Donar and Hinder, and Jarl Madman Lugos. Calling Lugos a madman's an insult to madmen. He's a common goat fucker. Call me a goat fucker one more time, and I'll chop off your head, stick it on a pike, and piss down your neck hole. Nagyon jók ezek a szinkronok amúgy, meg a szövegek. Zseniális. Oh, ha ha ha! Giving me a true fright right now. Shat my best trousers. Put that away before you cut yourself, you cunt. Thought Skelliger's called a truce for feasts.
I know the hallowed customs, but Lugos ought to know that I'll not let him raid my Hindisfial bear. You don't scare anyone, Donor. I'll be boys soon to plough your priestesses, drink from your tankard, and shit on your table. Nagyon Be sure to kedves. leave a candle lit for me. Emperor would be very pleased to hear you quarrel. His Imperial Majesty is more than welcome to visit. Let him sail over here. We ain't afraid of the Black Ones. Raiding coastal villages is one thing. Total war with the Empire is another. Awfully mouthy, this one. Go stir your cauldron and pierce some boils, witch. Don't talk when you haven't got a fucking clue. Na, kezdődik. Calm down, Lugos. No wench will teach me how to fight. That was not my intention. Come, Geralt. I believe this discussion's run its course. Na várjunk csak. Na, menjünk szépen bebeszélgetni. What now? Now we pay a visit to Ermien's laboratory. Didn't know we'd been invited. Because we've not been. Take it Ermien won't be there. That's right. And what's the purpose of this visit? We're looking for an object. The Mask of Urboros. We'll need it. Come, Geralt. Na menjünk. Now you'll tell me why you need this mask. Oh, I shall. In due course. Take it you'll decide when. Correct. Na jó. Még szerintem baj lesz, az a véleményem amúgy. Lesz itt valami, amire nem számítunk vagy várunk. Menjünk, mert itt sose érünk le. Megint a halál faszára, a pokolba megyünk. Ezt mondtam.
Hide behind the tapestry. Kárpit mögé? Milyen kárpit mögé? While starlings chirp. What do jackdaws do? Jackdaws caw. Goldfinches warble. And cranes Szőnyeg mögé elbújtunk, érte? Hawks scream, larks trill, and doves, they coo. That's all of them. What about nightingales? All right. Aye, aye. Nightingales croon. Mit csináltak a szőnyeg mögött? Mert nagyon igazgatták a ruhát. Ennyi idő alatt nem lehet egy meg ilyen csöndben vizni. Close. Okosan Geralt, nem akarjuk mind a ketten, hogy két nőt is befűzzünk, mert tudjuk, mi lesz a vége. Legalábbis én tudom, hogy mi lesz a vége annak, és azt nem akarom. See the ravens? Hard not to. Ermien's spies. An indication that we're near his laboratory. I also sense a clear magic aura. Come. There's a ledge outside this window. We must pass along it. Jó, hát konyomás. De... Seen uglier sights in my life. Geralt of Rivia, being romantic. Jó van már, teleport királynő. Na jó. Hopp. Amazing how a hobby can render a man mysterious, fascinating. Medve? Especially a druid. Must be a real nature lover. Yes? Nem neked akartam szólni, a farkast akartam megvizsgálni. Nézzük, mik vannak még itt. Van itt. Szárvas. És még mi van itt? Még több farkas. Kis falgak. Még több őzike. Még több medve. Még több farkas. Még több farkas. Még több medve. Még több bambi. Még több minden. Tányér. A basin of water. For teleprojection, a reflection of Ermien appears on the surface. Supplicants speak to it. Hát ez... Kutasd át a titokzatos szobát. Hát annyira nem titokzatos, mert én itt rohadtul nem találok nagy titkokat. Kitömött állatokat találtam, bár ez az ajtó rejthet valamit. Are you all right? Cut myself. The door's locked. Az ajtó megvágta a kezemet? The animals. They're alive. Yen, watch out. Szerintem... Monsters. Ajaj. Come closer. They're everywhere. Szerintem csak halucinálunk amúgy, de rohadtul az a helyzet. Smells of mushrooms in here. Igen, mert meg lettél babonázva, te hülye gyerek. Jaj, ne! Azt a Jan, az mi az anyámat csinálsz? Hova lent? Küzdök a medvével, meg fogadjuk az összes állatot, ki kell nyírnom. Legalább nem nagyon sérülök. Na. Gyere, medve! Csak a segéd, hogy meg ne sántuljon. Na, jöjjön az utolsó medve, azt zárjuk le a történetet végre.
Viszlát! Na. Nagyon jó. What's happening? You were hallucinating. You ran at Ermien's animals, sword flailing. I had to calm you. Must have looked strange. Your years of vigorous training at Kaer Morhen finally paid off. Bested nearly all the stuffed beasts in here. De ügyes vagyok. Please. Fine. We've passed the trial of taxidermy. The door stands open. Csodás. Let's go inside, Geralt. Önműködő ajtó. Figyeled. I'll lock the entrance. We don't want to raise suspicions. Ah, our dear druid's laboratory. We must search it thoroughly. The Mask of Urboros must be here. Skelliger's tales about the wild hunt. The islanders believe the wraiths, wondrous world of insectoids, ritual plants. Ah, what do you know? Raymond Marlove, a biography enhanced. Seems Ermion has real tobacco brought in. Oké. Szép egyesével mindent Pinecone. Didn't expect this. megnézünk. A large female. Ermion's wand. He's one of the few druids to use one. A sword in a stone. Thing's begging me to pull it out. Csak nem. A híres It's not kard. in the stone, don't you see? It's held there by a vice. A goat carved out of linden wood. Signed to Uncle Ermion. Little Ciri's handiwork. That's what she called him when he was her tutor. Laboratory worthy of an imperial alchemist. Oké. Szép nagy francia ágy. Goes in for light reading, too. The Corpse of Novigrad by Sasha Mead. A szobor. A gondolkozó. Looks like Ermion places something in the statue's hand. Hát mondjuk a kupa sör talán. How about a mug of mead? Statue or not, everybody needs a drink sometimes. Huh. Seems like it worked. Who would have thunk? Ermion enjoys jests achieved at the expense of others. I've a sneaking suspicion the mask will be in here. Na. Ugye itt nem boss fight lesz. This is it. Na. We've got it. We must return to the feast quickly before... Na bazd meg, tudtam, hogy ez lesz. Na, a kőember. I learned this. It's a trap. We're in... Help me, Geralt. Ezt ezzel mit csináljak? Au! Au! Au!
lehet, hogy ez többet érne, amúgy. Kőember! Na végre! Ajaj! Majdnem megdöglöttem. Smelled it. Gas. Grate's still closed. Gotta think of something quick. What can I do? The damned druid will poison us. This vapor's deadly. We've got but a few minutes. Teleport us out of here. Think of something. Quickly. First thing to come to your mind. De miért én találjam ki? Nem, biztos, hogy nem. Hold on tight. Nem, ezt a szerelmi szálat, ezt engedjük el. Hopp! Kicsit, mintha meg lennék fertőződve. Sok volt a lötyi-mötyi, amit bevettünk. Vettem. Fight a beast cursed by men and gods. No greater deed than that done to serve the goddess. Words of uncommon beauty. We thank you. And we'll take them to heart. But now, let's begin. We have seen Bran off to the beyond, and must now choose his successor. A king must be wise. A king must command respect. A king must have bollocks. We've no lack of men like that. Let those who feel worthy of the throne of Skellige step forth. Na és ez ki? A nő, fogadjunk a nőre. Ajaj, itt valami készülünk valamire. My son could not be here this day. Behold his axe. Behold his will. Ja, hogy a nő csak a későt akarta bedobni, azt hittem valamire készült. What's got into her? She's your daughter, is she not? Now I know why she said she'll sail to Speakerog. Ah, children. The older they grow, the more trouble they are. Na, ez meg jó be van iszákolva így. Végre beszéljük meg azt a fontos dolgot, aztán ezt a küldetést remélem így le tudjuk zárni a beszélgetést követően. How was it, Geralt, when Ciri was nearing? És akkor tartunk egy kis szünetet. I remember well her nan, her mother. És majd innen folytatjuk. They were like. They say the apple doesn't fall far from the tree. Hát, Ciri was impossible to control. No telling her what to do. Had to have things her own way almost always. Why do you ask? Gondolom lehet, hogy lesz egy visszaemlékezés. No specific reason. She and Ceres, they're of a similar age. But we'll speak of my children later. First, let's speak of yours. Yennefer claims Ciri's in trouble. Pontosan így igaz. And you seek her. That's right. If you require aid, gold, ships, anything, merely say the word. I'll give you all I can. And I know the lass lives. I'm sure of it.
When the blood of Rhiannon's daughters is shed, the sea grows white with fury. I'd mark such a storm. Need your help. Ciri probably came here to Skellige. And very likely caused the cataclysm along the coast. The site upon which the Druids focus so intensely now. A site Ermion refuses to let us explore. Specifically, he won't let me explore it. We fought. We're not friendly now. Don't concern yourself with him. Druids have little trust for mages. But Ermion's heart is in the right place. Am I right to assume he does not know you seek Ciri? It's of no concern to him. As I thought. At any rate, Ard Skellig's my isle. You've my permission to Ez nagyon investigate figyelmes tőled. Hopp, ez felborult. Thank you. No need. I swore an oath once. I aim to keep it. Unfold! Tell the druid I must speak to him. At the usual spot. I've one more matter to broach. My children. Na és pedig? You remember Hjalmar? Well, he swore an oath to kill the giant of Undvik. Set off and has yet to return. Keressem meg. Ceres announced that she's to set off on an adventure of her own. Got it in her head that Udalric is not mad, but cursed. Giants. They've been extinct for ages. Anyone actually seen the one on Undvik? Aye. Dozens of refugees have. The giant drove everyone off the isle. I've welcomed what remains of Clan Tordarach here on Ard Skellig. I heard a rumor that an unnatural frost gripped Undvik before the giant appeared. It's true. At any rate, Hjalmar decided to kill the giant and give the isle back to its people. A deed worthy of a king, he believes. My son gathered a hearty crew at the new port. They were to sail to Undvik, then travel on foot to Oskar, the village. But that many lads should have killed the giant long ago. Nézzek utána nyilván, persze. You should start at the new port. Ask around. Hjalmar might have told someone there his plans. Take it Ceres wants to lift the curse. There's no curse to speak of. Ceres has decided she must match Hjalmar and sort out a deed worthy of a queen. Think she might need my help? You did plan to ask me for it. Why? The thing is, I don't trust Udalric further than I can spit. Ceres won't listen to me, or her brother. Yet confronted by a professional who will explain why she's mistaken, she just Jó, might tehát come to akkor her őt megtérítsem észhez. So yes, I ask that you explain things to her. Jó. Bring her back. Azért megkérdezzük ezt is. Got no plans to vie for the crown yourself? Think a good number of the Jarls would support you. A good number? Those opposed would be fierce, rabid. Madman Lugas would sooner see an Nilfgaardian on the throne. Besides, a man should know when to step aside. Hand the tiller to the youth among us. Ebbe is igazad van. If either Hjalmar or Ceres need help, I'll help them. I thank you. Well, now that we're done thanking one another, let's get to work. We must determine if Ciri is still on Ard Skellig. I'll change into travel attire and find you. Head south. The anomaly we should investigate destroyed a stretch of forest along the shore of the bay. A successful feast on all counts, Krach. I will see you later.
Nagyon jó, és egy szintet nőttünk is. Találkozz Jenniferrel a mágikus katasztrófa helyszínén. Oké. Akkor innen folytatjuk. Mégpedig mennyire kell messzire mennem? Messzire kell mennem. Maradjuk annyi, vagy messzire kell mennem. Jó. Itt mentünk egyet. 600 pont, hagyjon. Mennyi money-t kaptam érte? Semmit? Nothing? Ja, semmit kaptam érte, ez kiváló munka, nagyon jó. 18-as szintű lettem, az már valami. Jó, mentünk egyet, és akkor innen folytatjuk. Köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, lájkolj, iratkozz fel a tartalmakért, és kapcsold be a csengőt, hogy mindig értesítést kapjál a streamekről. Sziasztok!